És akkor fogjátok az üvegeteket, és ezeket a kis házikunkat ráteszitek, és jól átáztatjátok vízzel. A gyertyakészítés és mécses tartókészítés különböző módszereivel ismerkedtek a résztvevők a Meze István Művészeti Központban. A gyerekek élvezték a foglalkozásokat, és büszkén mutatták meg alkotásaikat. Egy mécset fogok készíteni, amit saját mintával kell kidészíteni, és részből készül. Így összerakjátok egy ilyen kis csoportot. És akkor a madzagnak körülbelül a közepe tájékán összekötitek vele, mintha egy virágcsokor lenne. A foglalkozásokat kézművesek és önkéntesek vezették, akik segítettek a gyerekeknek a kreatív munkában. Neszádeli Gyula, a gyermekek háza nyugalmazott vezetője, rézlemezes mécses készítését mutatta be a gyerekeknek. Véleménye szerint a kézügyességnél fontosabb a türelem és a figyelem. Ha türelme van, akkor minden van. Én mindig azt szoktam tőlük kérni, mert először, mikor megmutatom a mintát, akkor egy kicsit hátrahőkölnek, mondom, ne izgulj, ez egyáltalán nem nehéz, csak azt a kis időt, ami most itt rendelkezésünkre áll, azt rá kell szánnod. Ha rászánod, akkor nincs különösebb gond. A végén fogod meg a kanócnak. Beáztatod a viaszba. Lecsepegteted, és a papírnál néz végig. A játszóházban a gyerekek kipróbálhatták a gyertyamártás technikáját, valamint saját mintával díszíthették a mécseseket. A legkisebbek színezővel is alkothattak gyertyás képeket. Ursucné Blága Kriszta, a Gyerekek Háza kézművesház vezetője elmondta, hogy évek óta szerveznek adventi játszóházakat, és mindig nagy az érdeklődés. Advent első vasárnapján most nálunk a gyertyái a főszerep, és mindent a gyertyakészítés és a gyertyatartó köré csoportosítottunk. Lehet készíteni agyagból, gyertyatartót rézlemezből, a hagyományos mártási technikát is kipróbálhatják a gyerekek. Eddig úgy tűnik, hogy nagyon tetszik nekik a rendezvény. A kreatív foglalkozás ismét lehetőséget adott a gyerekeknek a kreatív kifejezésre, a kézműves technikák megismerésére és a közös alkotás örömére. A játszóház végén a gyerekek hazavihették a kéz gyertyákat és gyertyatartókat, amelyekkel otthonukat meghittebbé tehetik az adventi időszakban.